Sziasztok! Ma egy sült sajtot, egy fondű sajtot fogok nektek bemutatni, ennek a készítésén fogunk végigmenni. Pozsa Panni vagyok a házisajtkészítés.hu oldalról. Ez a sajt, amit ma mutatok nektek, ez egy igazi ilyen családi, baráti társaságba való sajt, nagyon jó hangulatú, meg lehet sütni, és nagyon zseniális ízek és mindenféle illatok lesznek benne. Ez a sajt eredetileg francia és a svájci hegyek határából jön, a Vancherin családba tartozik. Nagyon sokféleképpen hívják, elkészítették itt is, ott is, mentek persze a viták, hogy melyik az eredeti. A Mondor, amit biztos nagyon sokan ismertek, vagy a németeknél is megjelent ez a sajt, az Offenkäse. Tehát nagyon sokféle neve van, mi ezt most csak így egyszerűen fondű sajtnak neveztük el. Ez egy nagyon gyönyörű is, mert egy fakéregbe fog majd érni, egy faháncsal kell körülburkolni. Eredetileg vörösfenyőnek a kérgét, egészen a legfelső rétegből csinálnak egy kis szallagot, és azzal veszik körbe, és a fában lévő baktériumok azok is hozzásegítenek az éréshez. Úgyhogy nagyon egyszerű egyébként a készítése, de nagyon izgalmas majd, amikor elkészül. Lehet enni ezt nyersen is, tehát nem muszáj megsütni mindenképpen, mert úgyis nagyon finom, de ha megsütjük, akkor kell egy keresztet vágni a kérgére, és akkor ki lehet csomagolni, mint hogyha egy ilyen vékony kérget felhúznánk, és belül folyósá válik az egész, és akkor lehet tunkolni bele griszinit, zöldségeket, húsokat, tehát tényleg nagyon zseniális ez a sajt. Mondtam, hogy a francia és svájci hegyekből származik, ugye a Mondor név is erre utal. Ez egy olyan sajt, amit tipikusan a téli tejből készítenek. Ott egy-egy üzem csak ilyen 2-3 féle sajtot készít, és megvan mindegyiknek a sajátossága, hogy melyiket készítsék, és ezt a téli tejből készítik, és a nyári tejből pedig a hosszan érlelt nagy sajtokat készítik. Úgy mindig olyan vicces, amikor én a sajt múltunkra gondolok, hogy Franciaországban már 12. században is készítették, és erre a sajtra azt mondják, hát ez egy fiatal sajt, mert ennek csak 300 éves múltja van, bárcsak nekünk is így lenne. Úgyhogy most következik a készítése. 37 fokon belekeverem az előre feloldott kultúrát, mivel 30 liter tejjel dolgozunk, ezért 3 kapszulát húztam szét, és a benne lévő port oldottam fel. Amikor jól elkevertem, majd ismét lefedem, hogy ne hűljön meg, és 45 perc érlelési idő következik. Ez azt jelenti, hogy ilyenkor a baktériumok elkezdenek szaporodni, sokasodni, és dolgoznak a tejben. Utána fog következni a tejnek a beoltása. Eltelt a 45 perc, most következik a tejnek az oltása. 10 literenként kell 3 ml tejoltó, természetes tejoltót használok. Én nem szoktam vízbe feloldani a tejoltót, vagy felkeverni, mert ez is folyadék, az inkább akkor fontos, hogyha nagyon nagy mennyiségű tejjel dolgozunk, és nehezebb elkeverni. Úgyhogy én most itt 9 millit fogok hozzá adni. És alaposan el kell keverni a tejbe a tejoltót, és fontos, hogy utána, ahogy forog a tej, meg kell állítani, mert különben megtörik a tejnek az alvadása, és akkor nem lesz egyenletes az alvadék, hanem elkezd kisavósodni, ahogy megtörik. Ez mindig alapos munkát igényel. A baktériumoknál, a kultúránál ez egyáltalán nem fontos, mert ott a tejben még sokasodnak a baktériumok, de az alvadásnál, amikor a kötés alakul ki, akkor ez mindig nagyon fontos, hogy az alvadáshoz nyugalom kell, mint ahogy nekünk is. És mikor megállt a tej,
ismét lefedem, hogy ne hűljön meg a teteje, ezzel is segítem, hogy egyenletesen aludjon, és 30-35 perc alvadás következik. Eltelt az alvadási idő, megnézzük, hogy megaludt-e eléggé az alvadék. Eléggé szépen megaludt, nagyon jól látható, hogy elválik az edény falától, és így tapintásra is lehet érezni, hogy nagyon jó. Ugye ez egy keményebb alvadék, elég magas volt a hőfok, az oltómennyisége is elég magas volt, tehát jól be tudjuk zárni a savót, hogy később egy lágy sajtunk legyen. Felvágom az alvadékot sajtkarddal, 2-2,5 centis rögnagyságra, nem kell túl apróra, ez ilyen jó apró diónak számít, mondjuk. Felvágtam az egyik irányba, rá merőlegesen a másik irányba is. Nem kell sietni, nem kell túl gyorsan. A vágás az most ilyen 4-5 percet fog igénybe venni. És megvan a két irányú vágásunk, úgyhogy most megpróbálom is réhen is bevágni, hogy úgy is átvágjam az alvadékot. Már szép sárga savunk elkezdett kiválni, és ilyenkor, ha mindenütt átvágtam, akkor fogok egy préslapot a kezembe, és elkezdem vele felhajtani az alvadékot. Ilyenkor sose kell lenyomni, mert akkor nagyon nagy az ellenállás, és elkezdjük összetörni, hanem csak lendületesen felhúzom, és a lendülettől a felhajtó erővel feljön az aljáról is az alvadék, és ami nagyobb még, amit úgy látok, hogy nagyobb, azt fogom és elvágom, ez is olyan, mint egy nagyon jó kis vágószerszám. Ha az edény szélére letapadna az alvadék, akkor érdemes ezzel mindig leszedni azt is, mert minden kis alvadék szemünk egy-egy kis sajtdarab, megtartunk minden kis szemet. Érdemes jól átkeverni, mert néha már azt gondoljuk, hogy jól felvágtuk, már nincs is benne nagy, aztán mégis előbukkan egy-egy nagy darab, és ugye abban nagyon sok savó marad. Hogyha egyenlőtlen az alvadéknak a rögnagysága, akkor később a sajttésztánk is egyenlőtlen lesz, úgyhogy azért kell alapos munkát végezni. Amikor elég egyenletes, már mindenhol az alvadékunk, akkor következik a szilárdítása az alvadékunknak, az utósajtolás, ami 20-25 percig fog tartani, és közben átkeverem majd 3-szor az alvadékot, hogy az összetapadt alvadékok szét tudjanak jönni, és ott is a savó kiválás megfelelő legyen. Ilyenkor, mikor elkezdődik az utósajtolás, a szilárdulás, akkor még nagyon éles a vágási felület, nagyon jól látható, hogy hol volt szétvágva, és akkor szilárdult meg eléggé az alvadékunk, hogyha elkezd szépen legömbölyödni az alvadékszem, és már ilyen, majd mutatom, de egészen gömbölyű kis szemek alakulnak ki. Tehát most következik 25 perc szilárdulás, de közben 3-szor át fogom majd kevergetni. Eltelt a 25 perc szilárdulás, tehát az alvadékunk szépen legömbölyödött, megszilárdult, és most következik a formázás. A formázás bős savóval van, nem lesz préselve, úgyhogy érdemes jó puposra tenni, mert majd nagyon sokat fog
csöpögni ki belőle a savó, és nagyon össze fog menni az alvadékunk. Tehát jó puposra szedjük a formánkat, nem kell préselni, nem kell összenyomni, nem kell rázni, hanem hagyni kell, hogy ő saját magától szépen összetömörödjön. Tehát még csak egy pár perc telt el, de már lehet látni, hogy mennyire elkezdett összemenni a sajtunk, úgyhogy ha puposra tesszük, akkor lesz nagyjából félig. Most 10-15 percig várunk, hogy tömörödjön, utána egyszer megfordítom, és utána egy ilyen faháncsot fogok rátenni. Ez, amit mondtam, hogy a franciák vörösfenyőből készítik. Ez egy egyszerű fenyőfa háncs, és ezt a bútoriparban használják, csak teljesen natur, nincsen rajta semmi se, és be kell áztatni még előző éjszaka sós vízbe. Ahogy beáztatjuk, fel is kell forralni legalább 2 órán keresztül, hogy minden jól kimenjen belőle, és utána egy újabb sós vizet teszek rá, és ebbe ázik egész éjszaka. Ugye, ahogy forraltam, meg főztem, attól így meg is puhul, tehát jó lehet majd így hajlítani, és akkor egy ilyen vastagabb gumival fogom ráfogni, és az fogja majd szépen körbe ölelni a sajtunkat. Ebbe fog érni egészen végig, és utána ezzel együtt is lehet majd megsütni. Tehát nem sokára forgatok, aztán pedig megy rá a háncs. Az első forgatás nem annyira puha, mint egy camembert, de azért nem is olyan stabil, mint egy trapista sajt, úgyhogy én nem szoktam teljesen kivenni a formából, hanem csak így szépen átbillentem. Tehát így félig kiborítom, és utána forgatom tovább. Itt se jó, ha megnyomjuk, ha rázzuk, hanem hagyjuk, hogy ő dolgozzon szépen. Eltelt újabb 10 perc, most kiveszem a formából, és akkor ráteszem ezt a fakérget. Utána, hogy ráraktam a fakérget, akkor fogok rátenni egy ilyen sajthálót, és ráteszek még egy génedényt, mert préselnünk kell a sajtot ugyanannyi súllyal ahány kilót, tehát itt az össztömeget fogom kiszámolni, ez itt 8 darab sajt, nagyjából ilyen 25 dekások, tehát az 2 kiló, 2 kilóval fogom ezt majd préselni. 1,5 órán keresztül. És utána levágjuk, és még hagyom 6-8 órát összesen, tehát még egy 5,5-5 órát itt, és utána megy majd a sófürdőbe. Úgy jó, hogy jó szorosan, jó erősen húzom össze a fakérget, és akkor egy ilyen egyszerű vastag gumit pedig ráhúzok. Ez is van, hogy a franciák egy fa pálcát szúrnak bele, mint egy vastagabb fogpiszkálót, azt is lehet. Én ezt jobbnak tartom, egyszerűbb ezzel dolgozni.
Megpréselődtek a sajtok, eltelt a 1,5 óra. Most leveszem róla a súlyt. Én ilyen 1 kilós súlyt használtam, 2 darabot, tehát 2 kilóval préseltem összesen. És most, ami a sajtokról kinyomódott, itt az oldalán, ezeket körbe le kell vágni. A franciák azt mondták, hogy ez a sajtkészítőnek a jutalma. Így picit sréhen érdemes vágni, hogy ne vágjunk bele a fába, arra vigyázni kell. Nem kell sajnálni, mert nem olyan sok ám ez, csak úgy tűnik, de én össze szoktam gyűjteni így egy formába, és akkor tényleg azt meg lehet enni így friss sajtként. Hogyha levágtam mindet, akkor még itt hagyom a pulton, és még itt fog szikkadni, zsugorodni, csöpögni. Összesen 6-8 órát kell a formázástól számítva, most eltelt 1,5 óra, úgyhogy még 5-5,5 órát hagyom. Ha nagyon meleg van, akkor elég összesen a 6 óra is, akkor nem kell túl sok. Ha meg hűvösebb az idő, akkor lehet ez a 8 óra összesen. És utána fog következni a sófürdő. Készítettem egy 20%-os sóoldatot, ami azt jelenti, hogy 20 deka só és annyi víz, hogy 1 kiló legyen az össz súlya. Ez egy 5 literes kanna, úgyhogy ezzel nagyon könnyű dolgom van, mert 1 kiló sót teszek bele, és felöntöm addig, hogy 5 liter legyen az összoldatnak a mennyisége, azaz 5 kiló. Ezek a sajtok lágysajtok, úgyhogy nem kell túl hosszan sóznunk, elég neki 6-8 óra. Egyszerűen csak szépen belepakolom, és fél időbe majd egyszer megforgatom. Nagyon fontos, hogy 6-8 óra sajtkilónként, tehát 1 kilós sajtot kell 6 órát, 6-tól 8 óráig, ki mennyi sósan szereti. Ezek 25 dekás sajtok, ami azt jelenti, hogy a negyede, tehát összesen 1,5-2 órát kell áztatni a sófürdőbe. Mindegyik szépen úszik, úgyhogy ez így teljesen jó. Fél időben egyszer átfordítom, kiveszem, szikkasztom, és akkor következik az érlelés. Ugyanígy majd ezzel a faháncsal fogom érlelni, minimum 21 napig, de lehet még plusz tovább is érlelni, akkor még ízesebb lesz. És fontos, hogy ha nincsen ilyen faháncsotok, akkor is bátran vágjatok bele, mert úgyis nagyon-nagyon finom. Annyi, hogy amikor sütjük, akkor kell alufóliából mindenképpen egy kis pántot, egy kis kosárkát készíteni neki, hogy ne akarjon szétfolyni, de úgy is el lehet készíteni faháncs nélkül, mert tényleg úgyis nagyon zseniális lesz. Úgyhogy bátran készítsétek, és majd még érleljük a sajtot 12-13 fokon, legalább 21 napig, de lehet hosszabban is, 80-85%-os párában, de én dobozba fogom, mert nekem száraz a helyem, és ott is minden nap egyszer meg kell fordítani a sajtot. Jó sajtozást!